Minden... Na. Minden műhelyben vannak olyan eszközök, amik nélkülözhetetlen a mindennapos teendők elvégzése során. Ilyen például a sarokcsiszoló is, ami nem csak egy hűtás lehet, de tényleg egy olyan munkagép, egy olyan kézi szerszám, ami nemhogy megkönnyíti, de igazából szerethetővé is teszi az adott folyamatot, mert nem mindegy, hogy milyen géppel dolgozik az ember, szerintem ez nagyon sokan átéltétek már. Nem egyszer hagyott már cserben engem is olcsóbb szerszám, sajnos ezzel rákényszerítve arra, hogy padhelyzetben vagy kölcsön kellett kérnem, vagy pedig elrohanni a legközelebbi boltba venni egy olyat, amivel tudom folytatni a munkát. Ezért én elhatároztam azt, hogy inkább több pénzt kiadok és drágábban megveszem a szerszámokat, viszont tudom, hogy arra bármikor támaszkodhatok, és nem fog a munka kellős közepén cserben hagyni. És mindenkinek tudom ezt javasolni, úgyhogy ebben a videóban egy sarokcsiszolóról lesz szó, mint azt már említettem az elején. Szeretném nektek bemutatni a Milwaukee-nak egy kis gépét. Milwaukee egy amerikai vállalat, ami arról lett méltán híres, hogy már a 20-as években heavy duty szerszámokat, vagyis eléggé strapabíró és ipari felhasználású eszközöket gyártott. Ezzel kiszolgálva a korigényét és az iparosodás által felállított követelményeknek téve eleget. A jellemző színe, ez a gyönyörű piros, ami itt is látszik a dobozon, illetve az összes gépe ez a piros szín dominál. A márka logója szerintem semmivel össze nem téveszthető, nagyon könnyen felismerhetőek ezek a gépek. Szerintem nézzük is, hogy mi van a dobozban. A dobozban megtalálhatjuk a gépnek a leírását, illetve ugye egy használati utasítását és egy nemzetközi 3 éves garanciaigazolást, amit ugye a cég állított ki. Továbbá ugye megtalálhatjuk magát a faxet, egy gyönyörű szép piros színben, mint azt már mondtam, ugye ez a hivatalos színük. Ezen kívül találunk még benne egy körmös kulcsot, ugyebár lerögzíteni az adott kívánt tárcsát, amit elfogadtunk, ugyebár egy markolatot és magát egy terelő védőlemezt. Amit a gépről, így első kézbevételről mondanék, az, hogy érezni a minőségi összeszerelést. Igazából egy illesztési hibát, egy sorját, és semmit nem lehet rajta látni. Nagyon szépen fut a lefogatója. Maga ez a védőlemez, illetve ugye a szikra terelője, ez nem csavaros rögzítésű, hanem egy egyszerű nyomógombos megoldással rá lehet tenni, ha sikerül, és már pedig sikerült, úgy néz ki. És igazából ahogy beáll, a tetejét megnyomva lehet különböző pozícióba állítani. A gép mindkét oldalára ugye ezáltal jobbkezesek és balkezesek is használhatják, illetve az is számít, hogy ugye a munkaterületről hogyan férhetünk hozzá. Ugye a markolata, ami ugyanúgy a cég nevével ellátott. A gépnek egy nagyon biztos, nagyon jó fogása van. Amit tudni kell róla még, hogy ez egy 1 kW-os verzió, nem egy gyenge, meg kell vele kapaszkodni, de majd ez a használat közben kiderül, hogy mit is lehet ezzel pontosan csinálni. Szerintem nézzük is meg, hogy milyen. Az első benyomásaim a gépről nagyon pozitívak.
tényleg egy minőségi, illetve egy professzionális felhasználású gépet, amivel igazából reggeltől estig lehetne csiszolni, tarthatunk a kezünkben. Az a meggyőződésem, hogy én eddig egy WordFlex-et használtam, ami én azt hittem, hogy erős, de kiderült, hogy ez sokkal erősebb. A 4 méteres munkakábel kellő szabadságot biztosít a munkavégzéshez. Egyedüli hátránya az, hogy nagyon nehéz. Szóval ez tényleg meg kell fogni 2 kézzel, mert egy kézzel sárvédőív belsejét vágni mondjuk, az nem egy egyszerű feladat. Ellenben ez egy örök társ lesz, én úgy gondolom. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, a következő szerszámtesztnél találkozunk. Sziasztok! Írok Zolikának, hogy lenyomtuk a forgatást, aztán volt benne vicces. Na, de figyelj!